Mindenki tegye magához az útlevelét. Ha minden igaz, este már Oroszországban fogunk aludni. És már innen látszik, hogy ott se süt a nap. Nem arról volt szó, hogy mi nyáron jövünk? Hogy a motorom neve... Utaztál már Trojkán? Nekem kellett vízi bicikli, úgyhogy most hajtom. Slow down. Hát ennél jobban már nem lehet makor. Vagy jön, vagy nem jön. Testvéreim az útban. Mindenki ki van pattintva, a pacekbe van. Oké, spasiba. Hát ez kemény lesz, ha így kell menjünk, hé. Na jó reggelt, Anna Nuri. Azt de nehéz adok. Szépen lassan elindulunk. Reggelit nem mutattam meg, mert gyorsan ettünk, hogy haladjunk. És összepakoltunk, szerencsére a mosott cuccok megszáradtak, úgyhogy minden fasza. Elhagyjuk ezt a penziót, és megyünk abba az irányba, Stephansminde, és onnan majd a határátkelő. Mindenki tegye magához az útlevelét, vízumot készítsétek elő, aki pedig nem jön át a határon, az... Na most mi van ezzel? Az pedig szorítson, hogy legalább minket engedjenek át, jó? Menjél, no! Hogy örvendez, hogy elmegyünk, vagy mi van? Na, hölgyeim és uraim, 2 óra és 7 percet ad az útra, csak sajnos nem tudja megmondani, hogy mennyit kell a határon majd üljünk. Ez a helyzet. Na de mindegy. Lesz valami. Micsoda szerkezet. Az igen. Most jön egy jó szakasz, felmegyünk ide a Kaukázus hegyei közé. Egyelőre azt mutatja, hogy 17 fok van, de lesz ez még kevesebb is. Na de mindegy, ez van. Nem panaszkodunk, hanem helyette inkább haladunk. Nincs az a nagyon nagy meleg, lehet még fel kell vegyük az esőszetteket. Hogy tetszett a tegnapi rész? Írjátok meg. Végére legalább kisütött a nap. Na itt vacsoráztunk ebbe a Sampon étterembe, Samepó vagy mi a neve. Másikok rövid ujjúba lazák, na már 15 fok van. Na mindegy, haladunk, és ha minden igaz, este már Oroszországban fogunk aludni. Na ott volt egy Delica, amiről beszéltem. Nagyon élvezem ezeket a gépeket. Találnék egy jót. Lehet, hogy a Jimnyt lecserélném egy ilyenre, azért campernek nem lenne sárízű. Azért vannak modernebb épületek is. Biztatóak ezek a jelek itt, nem? Halál, halál. Jó, tudom, nem azt jelenti, vagy nem arra utal, hanem a muszlim kajákra, vagy muzulmán kajákra. De ezt sose tudom, hogy akkor most muszlim, vagy muzulmán, vagy mi van. Na, de szerintem egy. A 2, a lényeg az olyan, mint a kóser a zsidóknál, hogy nekik való, de mi is megegyük. Csak az előbb ki volt írva, hogy rafting halál. Az ugye kicsit kevésbé bizalomgerjesztő ilyen reklám. Ja, itt tényleg lehet, mert olyan jó vadfolyású a folyó. Azt hittem, a tetején van a Mustangnak. Még mindig sehol nem vagyunk, de amikor kezdünk felmászni, fú, milyen helyek lesznek. Olyan brutálisan kinyílik ez a kanyon, ez a tér. Múltkor, amikor voltam rendesen, nem jutottam szavakhoz, hogy milyen helyek vannak a földön.
Itt azért már kezdtek motorosok is lenni. Franciák. Magyar is volt, magyar rendszám volt. UXM, csak a számot nem látta. Kezdenek látszani a hegyek, és már innen látszik, hogy ott se süt a nap. Tehát na, június 1-je van, amúgy boldog gyereknapot. Vannak az gödrök közben, oda kell figyelni. Milyen szép zöldek ott azok a hegyek. Ki vannak zöldülve, a fennebb azért már havasna, de pont a reggel beszéltük Attilával, hogy de nem arról volt szó, hogy mi nyáron jövünk. Mi a kaptárok? Matyi már megint. Amúgy Matyi a rájtrekkes főnököm, kollégám, barátom, és főállásban méhész, azért mindig reklámozom neki a kaptárokat. Afrikában is voltak, ott is mutattam neki. Amúgy srácok, eldőlt, megvan a Nordennek a neve, úgyhogy nagyon-nagyon szépen köszönöm, nem is tudom, szerintem több százan írtatok, hogy mi legyen, meg mindenki ötletelt, agyalt, utána nézett, mondát, legendát, mindent beírt ide, bemásolt ide. Hivatalosan is bejelentem, hogy a motorom neve Ragnar lesz. Ragnar Lodbrok után. Amúgy nagyon imádtam a vikingek sorozatot, és amúgy is az egész skandináv mitológiát, meg éltem is tényleg 4 éves Svédországban, igyekeztem egy csomó helyet felkeresni, még Norvégiában is voltam, Oszlóba, a Viking Múzeumban, stb. És végül is nem is tudom, hogy eddig, vagy addig, amíg eszembe nem jutott, hogy nem jutott eszembe. Na, a lényeg úgyhogy a Norden neve Ragnar lesz, és úgy döntöttünk Attilával, hogy a Pamiron fogjuk elnevezni, vagyis megkeresztelni valami nagyon-nagyon menő helyen, és tiszteletes úr, Lórán tiszteletes adott egy fél liter pálinkát, azért kortyogattunk belőle, de csak tényleg ilyen gyomorbántalmak véget, vagy megelőzés véget, de a lényeg az, hogy ott valahol a Pamiron valami gyönyörű, meseszép helyen, jó pár ezer méter magasban fogjuk elnevezni igazából a gépet, megkeresztelni, amennyire egy unitárius és egy katolikus ezt hivatalosan meg tudja tenni. Úgyhogy a Pamiron keresztelő, hivatalosan is Ragnarrá válik a motorom. Szia! Na, megjöttek a kamazok. Ebből annyi lesz, hogy sok. Szerintem hamarosan fel kell öltözzünk héme. Biztos, hogy fázni fogunk. A few minutes later. Eddig vagánkodtunk a esőruha nélkül, de most muszáj lesz felvegyük, mert némi van ott fenn, srácok. Na, de hát aztán eddig is legalább fújt a szél egy kicsit. Egyszer húzom a gatyát, inkább ez nehezebb. Hello, fogkefe és fogkrém, már kimaradt a SSR-ből. Na, nem untatlak azzal, hogy húzok fel egy nadrágot, ilyet már ti is csináltatok, vagy láttatok. Majd jelentkezem. Na, pikpak, felkaptuk magunkra az esőruhát, már kezdett is esni. Úgyhogy jó tettük, hogy felvettük. Egy helyen olyan szar szakaszok vannak, hogy Isten őriz. Más helyeken pedig mennek, mint az őrültek. Na, de hát ilyen ez a grúz szakasz így az orosz határig. Kár, hogy ilyen ködös lesz, mert nem fogunk sok mindent látni a hegyekből, vagy hát remélem, hogy azért ennek is megvan a hangulata, úgy Isten igazából, lehet, hogy ez is fogja adni. Már esik is kint. Fosszarút.
akkora gödrök vannak, egy ilyet elkapsz valamivel. Vége, egy ári vakáció, innen el nem mész. Utána, amikor itt voltam, olyan gyönyörű napsütés volt, de az mondjuk azt hiszem augusztusban volt. Július vége, augusztus eleje talán. Valahogy úgy. Kvem omletta. Tojásrántottában voltunk. Mi a kis csikó? Szia! Édi vagy. Nem tudom mi az a poliszpanzió, de olyan sok van, mindenhol lehet látni. Jó nagy hálózat, hely. Tegnapi videó vágás közben észrevettem, hogy a jobb oldali tükröm egy kicsit jobban kiállt, mint a bal, tehát nem voltak szimmetrikusok, úgyhogy az OCD-sektől elnézést kérek ezért. Azért van amúgy, mert mindig arra rakom rá a sisakomat, szerintem szépen lassan elmozdítottam, mert ugye ezek ilyen becsukódós tükrök. Ja, és valaki kérdezte, hogy miért nem az állító csavarok vannak szembe és a tükrön, és mondtam neki, hogy azért, mert nem akarom nézni 60 napon keresztül azokat a tekerőket, úgyhogy szívesebben nézem azt, hogy Dope Mirrors itt olyan szép letisztult. Azt a kurva. Ilyen térdig érő gödrök is vannak. Na, kezdődik a menőség, csak közben az időség is. Olyan visszafordítók vannak a GPS, azt mondja, hogy forduljon jobbra, vagy forduljon balra. Na, elkezdődött. A kamionok. Na, alakul az időjárás. 8 kemény fok van. Nem nagyon lesz melegünk a határnál. Fel vagyunk öltözve, hál' Istennek. Tudjátok, az esőruha a motoros egyik legjobb barátja. Olyan, mint egy jó kabin egy autóban. Osztom, mi csak kanyarok, uram teremtő. Shitrak. Úgy olvastam valahol a neten, hogy ez a régi katonai út, és amúgy itt Grúziában is, de nem csak, a rengeteg ilyen hadifogó itt lelte halálát azért, mert tulajdonképpen szarrá dolgoztatták őket, de mai napig nem világos számomra, hogy már csak mi mennyit jöttünk, és még milyen messze van Szibéria is, hogy tudtak onnan a régi öregek hazajönni gyalog, baszki, el se tudom hinni. Utána kell nézzek ennek a témának egy kicsit komolyabban, mert ez valami fenomenális, vagy lenyűgöző, vagy mind a kettő egyszerre, hogy tényleg baszki, gyalog elindulsz, azt se tudod merre menni. Még sokszor GPS-szel is elbolondulunk, nem? Hogy ne is beszél arról, hogy katonák látnak, keresnek, mászkálsz, bujkálsz, mit eszel, milyen cipőd van, milyen felszerelésed. Na, azok voltak a kemény fickók, nem itt mi az esőruhánkba, a markolatfűtésünkkel. A few minutes later. 6 fok, hölgyeim és uraim, vegyetek fel magatokra egy lajbit, vagy valamit, mert megfáztok, ha nem. Öt fok van, vaze. Ugye kell vegyünk egy ilyen puffos-muffos kalapot, amilyen van Khabibnak is. De hát itt nem csak neki van, itt sok mindenkinek van. És mintha néha az esőcseppek helyett, mintha valami mást is látnék, talán egy olyan fehér hópiheszerű valamit. Pár nap múlva Kazahsztánban 38 fokba lehet, hogy visszasírjuk ezt az 5 fokot, de még nem tartunk ott. Sírunk majd, mikor ott tartunk. Hát elnézést már most, hogy nem lesz sok látnivaló. Amúgy is szerintem ez a videó elég rövid lesz, mert ahogy érünk a határhoz, ott azért befejeződik a produkció egyelőre, viszont a senki földjét azt mindenképp le akarom filmezni. Reméljük arra még havazik, bazd meg! Azt a kurva! Na tessék, hó! Ho. Na,
Kár, hogy nem hoztunk snowboardot vagy valami. Valami rodlit, tobogánt. Ja, jut eszembe a vicc. Az unoka kérdezi a mamáját, hogy mama, ültél te már trojkán? Mi az a trojka? Hát orosz faszán. Jaj, annak idején orosz faszán többször is. Hát vegyet szerintem, 4 fok van, né? 3, nekem kidult a... Nekem is. Vegyed. No, hát rég nem motoroztunk havazásba, úgy gondolom. Itt volt az ideje, nem? Hát nem. Ladies and gentlemen. Nem is tudom, a Nordennel voltam egy hóba. Ragnarral, bocsánat. Most már igen. Mások is az Elefánt Treffenre mennek? Vagy mi az istók? Elefánten Treffenre, bocsánat. Igyekszem törölni a kamerát, de ha úgy marad, akkor majd leolvadnátok a szobába. Hello, cső! Olyan szar az út. Ezek azok a dalagutak, amiről beszéltem, csak kár, hogy nem látszik sem. Tényleg meg kell nézzétek a grúz részeket, mert akkor jó idő volt. 4 fok. Ó, kamionetta, te most át kéne menni oda túlfelül, hello. Mi itt vagyunk, meg a kamionos rövid ujjúba szivarazik benne a kabinjába. Jó szar lett az út, na, amióta nem jártam. Ennyire nem volt szétcseszve, de hát gondolhatjátok, hogy itt nem úgy takarítják, ahogy úgy kellene. Ugyan blokk. Roads may be icy. Igen, észrevettem. Gyere, te is. Hát azért ezt így nem gondoltam volna. 3 fok. Here I am on the road again, ez megy a fülemben, pont. Oké, hogy ez az én sávom, de neki nagyobb a kasznia. Ott van az orosz-grúz barátság emlékmű, de ha nem bánjátok, most nem állok ott meg. Terve volt, nagyon vagány, gyönyörű kilátással, meg mindennél, de ezt most skippelem. Na, én eddig jártam, srácok. Most úgy van, mint a stratégiai játékokban, hogy innentől sötét a térkép. Nagyon szép az emlékmű, onnan van egy nagyon tuti kilátás, meg minden, de most úgy döntök, hogy inkább megyek tovább. Ki tudja a határon is mennyit kell várni, most még hideg is van, fagy, 2 fok, bazeg. Amúgy lesz hófalnéző Ride Túra a Kárpátokba, én most egy hófalnézőn vagyok a Kaukázusba per pil. De hát nekem kellett vízibicikli, úgyhogy most hajtom. Osztom, milyen sávok vannak itt, bazd meg. Mondjuk itt az időjárás se segít annak, hogy jobb legyen az út, de legalább van sánc a közepén, le tudja vezetni a vizet. Na, milyen a kilátás, nekem nagyon tetszik, ez a kedvenc részem. Írjátok meg, melyik része tetszik a legjobban, a jobb oldali vagy a bal oldali. Ja, a hószánok. Az gödör, bazd meg. A few minutes later.
Az jó, hogyha mindenhol írja, hogy halál. Jó, na tudom, ezt már megbeszéltük, csak nem hagyhattam ki a poént, azt az kellene egy ablaktörlő erre a plexire, mert az is havasodik be. Nyitsátok ki a kabriót, hé? Mondjuk most, mikor voltunk Kanárián, akkor így a 28-ból hirtelen egyszer csak 4 fok lett. Nem is lett volna vele baj különösebben, csak az volt a baj, hogy mesbe voltunk és farmerbe. Csak lépcsők is vannak itt az úton? Emlékeztek a kaland leírásra meg bemutatóra, hogy extrém időjárás körülmények? Na, az nem csak marketing duma volt. Na, de szól a fülembe a Metallica, itt vagytok mögöttem ti. 2 fok van. Minden oké. Amúgy rendesen így ebbe a tempóba nincs hideg, vagy nem fázok, vagy ilyesmi. Sokat számít az esőruha. Amúgy átraktam, csak egy tipp. Átraktam esőmódba, mivel hómód nincs, de nem csak ezért, hanem azért, mert ilyenkor finomabb a gázreakció, visszavesz a lovacskákból is, és a másik pedig az, hogy így nem kell, nem rángat annyira, nem húzza-nyúzza itt a dolgokat, láncot, ilyesmi. Szóval, hogyha nem mentek tempót, vagy ilyesmi, és szar az idő, akkor inkább esőmód. Vagy például azt szoktam javasolni a kezdőknek is, hogy mi a Tesla? A kezdőknek is azt szoktam javasolni, hogyha van egy erősebb géped, vagy egy bármilyen géped, amit még nem szoktál meg, tedd át esőmódba, és amikor azzal úgy érzed, hogy már jó vagy, akkor kezdjed rakosgatni más módokba. Na, de most már kezdünk leereszkedni, innen már megáll a havazás. Na, nem biztos, hogy a legjobb motort választotta a bátyja erre az útra, de szerintem azzal is meg lehet csinálni lazzán. Ó, csak így nem veszi az elejét, ilyen esős módba. Amúgy írjátok meg kommentbe, hogy mi volt a legextrémebb helyzet, amiben motorral elkapott az időjárás, vagy motoroztatok, vagy mit tudom én, motoroztatok-e már cunamiba, vagy valami hasonlóba. Vagy nem tudom, medvetámadás közben, vagy bármi. Írjátok meg, kíváncsi vagyok, hogy kinek mennyire extrém az extrém, mi az extrém, mennyire lépett ki, vagy kötelező volt, vagy rá volt kényszerű, vagy kilépjen a komfortzónájából. Tudjátok, hogy a kaland a komfortzónán kívül kezdődik, és sokan azt mondják, hogy hát Attilától lopom, ezt mondjuk, de sokan azt mondják, hogy hát én azért dolgoztam, hogy komfortban legyek. Ez is egy nézőpont. Mindenki eldönti magának, hogy melyik neki a jó. Mi közben beértünk Kobe településére. Lehet innen származik Kobe Bryant. Slow down. Hát ennél jobban már nem lehet, akkor futok a motor mellett. China Shipping, amúgy rengeteg ilyen útépítő van, és mindegyik kínai, ahogy láttam. River Narovani. Na, itt van a Narovani River. Szép river, nagyon szép river. Olyan menők ezek a verdák. Csak nem tudom elolvasni, de valami Arthur. Rendesen dizájnja nagyon bejön. Valami kínai cucc lesz szerintem. De jó néz ki. Végre kicsivel jobb az út. Na, ilyenkor lehet igazán érezni az ülésen ezt a hálót, hogy mennyire hűti a fenszidet, mikor 4 fok van. A pinlock is jó teljesített, hál' Istennek, úgyhogy egyelőre ez a Nextved WED 3 a kedvencem.
Nem mondom, az Aero Commander 2 is megvan, vagy 3 évet, az is tökéletes, csak úgy már az ember vágyott valami újra. És amikor megláttam ezt, és felpróbáltam, azt mondtam, hogy enyém vagy, drága szág, drága szág. Amúgy jó, drága sisak, de köszönöm a Pardi Motorsportnak, hogy valamennyire beszállt a költségekbe. Kedvezményes áron adták, de tényleg egy jó sisak, és hogyha nekem nem hisztek, akkor higgyetek a Touratechnek, mert ők is ezt használják. Csepereg az eső, mert a hó már elállt. A hóeső és hóesés. Amúgy Usguli és Mestia is hasonlóképpen néz ki, csak nem ilyen út van ott arrafele, bár amikor már jöttünk pár éve, akkor már építették. De na, egy ilyen jó volna valahol, mondjuk nem itt, de a Hargitán. Jó kis füstölős kamaz. Hozzányúl az olajhoz, főnök? 10V40. De csak tipp. Azért ezek a hegyek oda basznak, na. Nem is kérdezem meg, hogy ez mennyire legális. Nézzétek meg a kerekén az elsőn azokat a tüskéket, amikor így a lábad oda kerül, akkor ott láb, nincs láb, s ha nincs láb, nincs csoki, tudjátok. Na és akkor az ismert fel a kínai autót játékunk megkezdődött. Itt már egyet láthattatok is, egy terepjárószerűséget. Kamaz. Mondjuk az most pont nem kínai. Haval. Állítólag a Pamir is ilyen lesz aszfalt nélkül. Na hát ilyesmi lett volna a látvány, felfele is kacok, csak a köd eltakarta. Tudtuk volna? Fene kockáztat, nem éri meg. Né. Azért vannak itt terek, meg mélységek, meg minden. De úgy, amúgy érdekelne, hogy mi a tököm lehet ott abba az alagútba, vagy abba a bejáratba, vagy mit tudom én. Ott mentek be Gandalfék Frodoval a hegybe, vagy nem tudom mit csináltak. Most vagy jön, vagy nem jön. Nem jött. Na, ezekről az alagutakról beszéltek. Nézzétek meg milyen kemény, milyen fekete. Milyen gödrös. És milyen jó, hogy nem jött szembe semmi, és meg tudtuk előzni ezt a kamiont. Most szerencsénk van azért ezzel a... Ott hanyátok ott? Hogy esik. Szememből kivosta a csipát, hé? Na, hölgyeim és uraim, nagy a gyanúm, hogy ott van a határ. Úgyhogy hamarosan elválnak útjaink, csak még megmutatom ezt a gyönyörű szép templomot, vagy kolostort, vagy csörcsöt, vagy nem tudom ott. Kívánjatok sok szerencsét, zárom a kamerát most. Na azért csak nem gondoltátok, hogy content nélkül hagylak, nő mennyi roncsautó. Tehát most jön, a grúz határ az körülbelül 5 perc volt. És most ez a, ahogy Korda Gyuri bácsi mondaná, ez a föld a senki földje. És tovább nem is érdekel. Na, tehát annyira sietünk, hogy még a kesztyűmet se húztam fel. Úgy utálok kesztyű nélkül motorozni, olyan mintha... Várjál. Olyan mintha meztelen lennék. Alagútba előzni. Ez olyan, mint alagútba katapultán. Láttam, hogy tetszett ez a hasonlat. Na nézzétek csak a látványt, itt mindenféle kiégett, meg ilyen autók, meg olyan. Né, még motorcsónak is van, baszod, hát azt meg minek. Jön kocsi sok kocsi jön. Jó, mehetsz, jó, oké. Csak most nem menj oda be, a kamion is be kell menni. Ups. Remélem azért lámpát kapcsolnak az alagútba, akik jönnek szembe.
Azt, ami szemét van ide kidobva, meg minden. Valakinek valami alkatrészke, itt biztos kap a kocsiához, nézd megint mennyi cucc. Hozta, elégve, összetörve, összegyűrve. Van egy ilyen posztapokaliptikus feelingje ennek az oldalnak, nem? Azt a picsa, mi van itt. Hé. Na, ez nem gyenge. Remélem megy a kamerám, hanem sírni kezdek. Megy, jó? 2 hours later. Testvéreim az útban! Nem úgy kellett volna, hogy a testvéreim az útban! Még érkeztünk Oroszországba! Welcome to Russia, most már tényleg. El se hiszem, hogy elértem idáig, ezzel egy akkora rész kiszíneződött a saját világtérképemen, ahol voltam, majd ide be fogom rakni, hogy elájultok. Húj. Na, megyünk a szállásra, még 26 perc. Igazából, hogyha tudtuk volna, hogy ilyen hamar átérünk, akkor mehettünk volna tovább is, de most már úgy vagyunk vele, hogy ez a nap erre volt számva, és örülünk, hogy nem volt gond. Csomagokat éppen, hogy kinyitották, vagy kinyitottuk, belenéztek, ami több időt elvett tulajdonképpen, az maga a temporary import dokumentumoknak, az ideiglenes import dokumentumoknak a kitöltése volt, mert azt, hogy 3-szor újra kellett csináljuk, mert nem volt teljesen egyértelmű, hogy mi a helyzet, vagy mit kell, vagy hogy kell. De a lényeg az, hogy megvan, és itt vagyunk Oroszországban, kezdődhet a második fejezet. Iratkozzatok fel, osszátok meg, lájkoljátok, hype-oljátok, hogyha telefonról nézitek, és hogyha szeretnétek, akkor támogassatok Revoluton, mi pedig nyomjuk a kilométereket, a tartalmakat, és éljük a kalandot, gyertek, éljétek át velünk ti is. Amúgy még egy pár órával ezelőtt havazott és 2 fok volt, és most 19 fok van, és gyönyörűen süt a nap, azért milyen komoly! Így kellett történjen. Milyen hegyek, uram! Amúgy, képzeljétek el, működik az internet. Volt egy SMS, vagy kaptunk egy SMS-t, hogy 24 órára felfüggesztik, de hogyha szeretnéd, hogy minél hamarabb aktiválják, akkor van egy link, rá kell menni, és volt egy ilyen captcha, egy ilyen számkód, amit be kellett írni. 2 másodperc múlva bum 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 internet. A Yesimet használjuk még, majd aztán a Kasperskyt is beízítjuk, hogyha szükséges, de a Yesimmel igazából rendben vagyunk, úgy nézem. Működik minden, király. Yes. 10 liter. 10 liter. Yeah, cash. 10 liter. Thank you. Na srácok, 1 liter benzin, 95-ös, 69,30 rubel, az lejben 4 lej 22 bani. 294 forint, srácok. Na az. Vedd ki kerékre! Szóval szerintem már itt vagyunk Vladikavkazban. Nagy a gyanúm. De szép. Most még örülök, mert keveset látok, de sokkal lesz. Addig nézem a szobrokat, mindjárt bele suppanok valamiben. Nagyon szépek, milyen komoly, szép park, nagyon menő szobrok, mindenki ki van pattintva, a pacekbe van. Azt a mennyi van. Mi annyi lassan? Az én vagyok a horoszkópban. Azt sem tudom, hova nézzek, mindenhol olyan szép. Vagy olyan vagány, vagy olyan szobros, vagy olyan akármi is. Milyen modern, villanyos. Hát azért
Pozícionálásokkal van egy kicsi baj, itt pattog jobbra-balra. Nem biztos, hogy nehogy pattog, szökik be az épületek közé. Éha. Nem. Hogy? Pattog jobbra-balra. A few minutes later. Hello? One second. Здорово, что, заблудились, да? Hi, Alpar. На круговом движении поворачиваете налево. Yes. Yeah, akkor jól mutatta a GPS. Okay. Left, roundabout, left. Да, да, Окей. да, да, да. Спасибо. Смотри, смотри, смотри. Okay. Yeah. Смотри. Круговое движение туда, Okay. туда. Куда? Едете и будет вот... Yeah. Да. Поворачивайте туда. Туда. Okay. Да. Na, megtaláltuk. Valahogy. Ez vagy az? Az. Észre. Mindig oda megállok. Ó, milyen szép verda. Úgy néz ki, hogy megkaptuk. Kis segítséggel. Hát ez kemény lesz, ha így kell menjünk, hé. Na srácok, valahogy nagy nehezen ideértünk. A GPS az lószart se ér. De na, lényeg az, hogy itt vagyunk. Kikapcsolom a Helight-ot ügyesen. Na, most már csak még egy pár csomagot kell behozni. Amúgy, hoppá. Ilyen a szobor szexi dupla ágy, de valamelyikünk ott alszik, valamelyikünk itt alszik. Akkora fürdők vagy tusoló, hogy még a motort is be lehet hozni. És itt vagyok én, Oroszországba. Na, majd jelentkezem. Megyek púpolni be a csomagokat. Hatalmas köszönet Nazárnak, a novoszibirszki barátunknak, aki megoldotta nekünk a kajarendelést. Itt sajnos a szálláson nem volt étterem, csak reggelizni fogunk tudni majd. De Nazár onnan a világnak a túlsó feléről rendelt nekünk pizzát ide, úgyhogy köszi Nazár, te vagy a legjobb, de tényleg a legjobb. Alig várom, hogy megismerjelek személyesen is. Itt van a kaja, mindenféle pizzák, még szalmakrumpli is van, hogy azért még hozzuk a török standardot. Itt van Attila is, gyorsan valamit eszünk, mert azért régóta reggel, hosszú volt a határ, ma még havazott, meg minden, úgyhogy jó fullos napunk volt, úgyhogy ideje egy jót enni. Jó étvágyat nekünk és nektek is, ha eztek. Csá! Itt vannak leparkolva a gépek, ezt már láthattátok eddig is, viszont most, hogy ettem, ugye kicsit bekapcsolt az agyam is, és elfelejtettem adatokat mondani a mai napról, úgyhogy gyorsan pillanat, mert ki kell oldjam a kormányzárat. Ez az. Azt mondja, hogy tehát, ezt kikapcsoljuk, szóval így néz ki a set, hogy trip info. 137,5 kilométert jöttünk, ami szerintem nem sok. 4 literes fogyasztással, 2 óra 36 percet ketyegett a ketyegője Ragnárnak, szokom még a nevet, és 53 km/h átlagsebességgel jöttünk, és idáig az össztrippünk 3496,4 km. Na, van mit még menni. Na, csak gondoltam, megmutatom, mert megszoktam, hogy bemondom, amúgy segít nekem is, mert ezeket mind jegyzetelem, ezeket a kilométereket, és így mindig látom majd, hogy mi van, könnyebb az útvonalat megjeleníteni hetente a térképen, meg ilyenek. Úgyhogy most megyek vissza gyorsan vágni, hogy legyen amit nézni.